Sziasztok, srácok! Én T-Boti 471 vagyok, és ez itt a Stumble Guys sorozatunk következő része. Ahogy látható, szereztem éppen most egy Beastoket, amit el szeretnék pörgetni, de előtte nézzük meg a Beast Wheels. Nem hiszem el! Megvan, legalább egy megvan. Pingvin. Oké. Még egy van. Duplicate bank. De ez mondjuk új. És most mi kaptam izét, hogy mi? Kaptam Beastokent? Igen, kaptunk Beastokent. Akkor pörgessünk még egyet. Hát ez is kompleted. Most azt nem tudom, hogy akkor most ezzel megkaptuk. Szerintem megkaptuk. Hiszem. Hogy nézzük, epikek. Igen, megvan. Rendben. És akkor most jöhet Special Beast Wheel. Elég komoly. Na nézzük. Mit itt Mr. Beast kell? Persze, special. Hát ebből rengeteg kell. Na. Hát akkor ezek a pörgetések ennyit is értek. Na. És nincs több. Na mindegy, szerintem most erre a videóra ennyi volt. Én T-Boti 471 voltam. Neve fent van bal felső sorokban, nyugodtan rendeljetek, játszatok velem. Na, viszlát!